Sziasztok! Itt a Murcian Offroad Technikum helyéből egy pár szakmai információval szeretnék titeket ellátni. Pontosabban technikai, már olyan technikai részek, amikor azt mondjuk, hogy készen van egy átépített autónk, és hogy lesz ebből hivatalos autó. Mi ugye úgy dolgozunk, hogy javar- és sorozatátalakítási engedélyekkel dolgozunk, ami azt jelenti, hogy mi előre elkészítjük az engedélyeket. Amikor te idejössz hozzánk és átépíted az autódat, neked nem kell mérnökhöz rohangálni sehova, és választhatsz egy olyan szolgáltatást is, hogy a vizsgaidőpont kiválasztásától a kormányablakig, szóval gyakorlatilag a forgalomba is beíratjuk neked ezeket a termékeket. Természetesen vannak egyedi esetek, amikor nagyon extrém autókat csinálunk, amikor egyedi átalakítási engedélyeket kell csinálni, de azzal sincsen semmi gond, hiszen sok mérnök dolgozik velünk, úgyhogy én azt gondolom, hogy az is megy. Úgyhogy nagyon fontos, mikor bármilyen terméket vásároltok, kérdezzétek meg, hogy milyen engedély van hozzá. A másik, hogyha egy teljes átépített autót szeretnétek, azzal szerintem lassítjátok a folyamatot, ha megveszitek az egyik terméket itt, a másikat ott, és utána mindenféle papírt majd valakinek össze kell rendezni, és vagy sikerül, vagy nem. De nagyon sokan nem szeretik ezt vállalni. Én azt gondolom, hogy a mi cégünket azért érdemes lenne választani, vagy érdemes választani, hiszen nagyon sok terméknek mi vagyunk az importőre. Nagyon sokat nem tudunk hibázni, adjuk hozzá a termékeket, rengeteg engedélyünk van. És ami nagyon fontos, hogy nekünk saját márkánk van, az egyetlen Magyarországon, ami hivatalos, saját márka, magyar gyártás, magyar tervezés. Úgyhogy szerintem ezt már egy korábbi videóban apukám bemutatta, de nincs még egy ilyen. De azért egy találós kérdés, hadd tegyek már föl, tudod, hogy hány darab soroltál átalakítási engedély van a Murcian Offroad Technikre, ha hiszen itt dolgozol? Hát közel 40, de ezt már szerintem lassan mindenki tudni fogja, aki ismeri a cégünket. És hát ugye ezzel sincsen vége, mert az, hogy sorozatengedély, ez egy dolog, ugye a termékeinkre műbizonylatok vannak, úgyhogy annyi papírra rendelkezünk, hogy úristen, úgyhogy gyertek bizalommal, építünk nektek igazi offroad munkaautót, vagy amit akartok, és minden formában bekerül. Köszönjük És garanciális, azt még tegyük hozzá, hogy ezek a termékek, amik hivatalosak, garanciálisak is. Így van. Bárki mindenkit szeretettel a Murcian.